Sziasztok, és üdv újra a csatornámon! Az elmúlt években egy dolgot biztosan megtanultam. Az egészség nem egyetlen nagy döntés, hanem sok apró, ismétlődő választás eredménye. Sosem volt annyira fontos számomra a testi, lelki és szellemi egészség, mint most a 40-es éveimben. Számomra a testi, lelki, szellemi egészség azt jelenti, hogy figyelek magamra akkor is, amikor nincs hozzá kedvem, és akkor is, amikor fáradt vagyok. Ebben a videóban megmutatom nektek azt a 10 dolgot, amit nap mint nap megteszek az egészségemért. Ezek nem szabályok, nem tiltások, inkább útmutatók és kapaszkodók. Ha te is szeretnél többet tenni a testi, lelki, szellemi egészségedért, akkor tarts velem! Hogyan néz ki nálam ez a 10 dolog? 1. Megfelelő folyadékbevitel, hidratálás. A napomat tudatosan a folyadékpótlással kezdem. Minden nap figyelek arra, hogy elegendő vizet igyak, mert a testem működésének egyik alapfeltétele a megfelelő hidratálás. Amikor nem iszom eleget, hamarabb elfáradok, nehezebben koncentrálok, és a közérzetem is romlik. A citromos, illóolajos víz segít abban, hogy frissebbnek, energikusabbnak érezzem magam, támogatja az emésztésemet és a belső egyensúlyomat. Nem bonyolítom túl a folyadékbevitelt, rendszeresen megiszom egy pohár vizet napközben, nem csak akkor, amikor már szomjas vagyok. A megfelelő folyadékbevitel számomra nem szabály, hanem a testem iránti alapvető figyelem és gondoskodás. Kettő. Tudatos vitaminpótlás. Rendszeresen figyelek arra, hogy megadjam a szervezetemnek azt, amire valóban szüksége van. A vitaminpótlás számomra nem kényszer vagy divat, hanem tudatos támogatás. Egy módja annak, hogy hosszú távon is jól működjön a testem. Évszakhoz, megterheléshez és adott élethelyzetemhez igazítom, mire van szükségem, és nem túlzásokban gondolkodom, hanem egyensúlyban. Főleg a C, D, magnézium, omega-3 és multivitamin szerepel a listámon, valamint a kollagén vízben feloldva. Hiszem, hogy a gondoskodás a kis, rendszeres döntésekben rejlik. Három. Egészséges étrend. Amit nap mint nap megeszem, nem csak a testemet, hanem a közérzetemet és az energiámat is formálja.
Törekszem arra, hogy egyszerű, természetes alapanyagokból készült ételeket válasszak, amelyek valóban táplálnak, nem csak gyorsan jól lakatnak. Figyelek a mértékletességre, az egyensúlyra, és arra, hogy meghalljam, mire van szüksége a szervezetemnek. Megpróbálok minél több zöldséget és gyümölcsöt enni. Ezért is fektetek nagy hangsúlyt arra, hogy itthon elkészült ételeket együnk, amiket mi magunk főzzünk. Az egészséges étrend számomra nem szabályrendszer, hanem egy szeretetteljes döntés önmagam felé, és egyben élvezet is, mert szeretem én magam elkészíteni az ételeket. Négy időszakos böjt. Az időszakos böjt számomra nem lemondás, hanem tudatos szünet. Lassan 3 éve így étkezünk a férjemmel. Ez azt jelenti, hogy a 24 órából egy 8 órás idősávban naponta 2 alkalommal eszünk. A fennmaradó 16 órában pedig pihenőt adunk a szervezetünknek. Vagyis reggel 10 óra és este 6 óra között étkezünk, a maradék időben böjtölünk, nem eszünk semmit, csak vizet iszunk. Az időszakos böjt lehetőséget ad a testemnek a regenerálódásra, az emésztés pihenésére és arra, hogy újra összhangba kerüljek a saját ritmusommal. Figyelem, mikor vagyok valóban éhes, és mikor eszem csupán megszokásból. Ez a fajta tudatosság nem csak a testemnek, hanem az elmémnek is könnyebbséget hoz. A kevesebb néha több, különösen akkor, ha figyelemmel és tisztelettel történik. 5. Tudatos kikapcsolódás. Nem akkor pihenek, amikor már teljesen kimerültem és kiégtem, hanem előtte. Szándékosan és rendszeresen teremtek olyan pillanatokat, amikor nincs feladat, nincs elvárás, nincs hasznos idő, csak az úgynevezett semmittevés, egy jó film, kávé vagy könyv mellett. Ilyenkor félreteszem a telefonom, kilépek a zajból, és megengedem magamnak a semmittevést. A kikapcsolódás nem menekülés, hanem visszatérés önmagamhoz.
6. Olvasás, mint szellemi tisztulás. Az olvasás számomra nem menekülés, hanem feltöltődés. Ilyenkor visszatérek a gondolataimhoz, a figyelmemhez, ahhoz a belső térhez, ahol végre nem sürget senki. Egy jó könyv lelassít, kitisztítja a zajos gondolatokat, és segít más nézőpontból ránézni az életemre. Nem a mennyiség számít, hanem a jelenlét. Néhány oldal is elég ahhoz, hogy belül rend legyen. Az olvasás egy csendes párbeszéd, és minden alkalommal egy kicsit nyugodtabban és tisztábban látom a dolgokat egy jó könyv elolvasása után. Hét. Önismeret, önfejlesztés és öngondoskodás. Ilyenkor időt adok magamnak arra, hogy megértsem, mi zajlik bennem és körülöttem. Önfejlesztő videókat nézek, podcasteket hallgatok, és önfejlesztő könyveket olvasok. Figyelek a gondolataimra, a reakcióimra, azokra a mintákra, amelyek újra és újra visszatérnek az életemben, de amiken változtatni szeretnék. Olvasok, tanulok, írok, jegyzetelek, kérdéseket teszek fel, azért, hogy jobb ember legyek, minél jobban megismerjem önmagamat, és ezáltal őszintébb és elfogadóbb legyek önmagamhoz. Az önfejlesztés számomra nem rohanás és nem teljesítmény, hanem lassú közeledés önmagam felé. Minél jobban ismerem magam, annál tisztábban tudok dönteni, és annál békésebben tudok élni. Nyolc. Hálaadás. A hála nem mindig érzés, néha inkább döntés. Ilyenkor megállok egy pillanatra, és örülök annak, amim van, és hálát adok azokért, akik mellettem vannak. Nem csak a nagy dolgokért vagyok hálás, hanem az aprókért is. Egy nyugodt reggelért, egy meleg kávéért, egy jó beszélgetésért, egy csendes estéért. A hála segít visszatérni a jelenbe, és emlékeztet arra, hogy nem csak hiányokból áll az életem, hanem meg annyi jó dologból is. Amikor hálát adok, a figyelmem elmozdul arról, ami nincs meg az életemben, arra, hogy már most is megvan és örömmel tölt el. A hála nem kötelező optimizmus, hanem finom, belső elismerése annak, hogy itt vagyok, elég vagyok, és ez már önmagában elég. Kilenc. Rendszeres mozgás. Nem a teljesítményért mozgok, hanem magamért. Nem azért, hogy megfeleljek egy testideálnak, hanem hogy jól érezzem magam a testemben. A rendszeres mozgás segít levezetni a feszültséget, kitisztítja a gondolataimat és visszahoz a jelenbe. Van, amikor csak egy séta, túra, máskor pedig nyújtás vagy egy könnyű edzés, de mindegyik számít. A testem mozgás közben emlékeztet arra, hogy élek, hogy a nehéz időszakokat is túl tudom élni, és hogy gondoskodhatok magamról nap mint nap.
10. Megfelelő alvásminőség és mennyiség. Az alvás számomra nem jutalom, hanem alapvető szükséglet. Figyelek arra, hogy ne csak eleget aludjak, hanem jól is. Igyekszem rendszeres időben lefeküdni, ami nálam azt jelenti, hogy este 9 órakor már ágyban vagyok, és 10 órakor alszom már. Ez a bevált alvásciklusom este 10-től reggel 6-ig lecsendesíti az elmémet, és teret ad a testemnek a valódi pihenésre. Tudom, hogy a jó alvás hatással van a hangulatomra, a türelmemre, a döntéseimre, és arra is, hogyan viszonyulok önmagamhoz és másokhoz. Amikor alszom, nem kiesem az időből, hanem töltődöm, és ezt ma már nagyon fontosnak tartom. Ha végignézted ezt a videót, akkor valószínűleg te is érzed, hogy az egészség nem egy végcél, hanem egy folyamatos kapcsolat önmagunkkal. Nem kell mindent egyszerre megváltoztatni, és nem kell mindent azonnal tökéletesen csinálni. Elég lépésről lépésre haladni. Néha már egyetlen apró döntés is elég, amit ma meghozol, és rendszeressé teszel az életedben. Ha volt ebben a videóban akár csak egy gondolat is, ami megérintett, vagy amire azt mondtad, ezt kipróbálnám, akkor nagyon örülnék egy visszajelzésnek. Írd meg kommentben, melyik szokás az, ami most a leginkább hiányzik az életedből, vagy ami a legtöbbet adja neked mostanában. Ha szeretnél még ilyen lassú, őszinte, testi-lelki egyensúlyt támogató videókat, akkor iratkozz fel a csatornámra, és maradj itt velem! A következő videóm egy közös videó lesz a férjemmel, amelyben a házasság hetére készülünk. Ha szeretnétek tőlünk kérdezni, legyen szó kapcsolatról, házasságról, családról vagy gyereknevelésről, írjátok meg kérdéseiteket kommentben, és a következő videóban megválaszoljuk ezeket. Találkozunk legközelebb egy újabb videóban. Addig is minden jót nektek! Sziasztok!